Törzsasztal, borászati, gasztronómiai és életstílus magazin. Kádár Németh Matild és Frank Sándor mesterszakácsok a Roosevelt téri halászcsárdában a több mint 100 éves magyar nemzeti szakácskönyvből készítenek el egy újabb receptet, mégpedig a pergelt káposztát karmenádlival, vagyis sertéskarajt párolt savanyú káposztával, kolbásszal és szalonnával. Polgár Zoltán neves villányi borász nem csak boraival, de személyesen is képviselte magát a Szegedi Borfesztiválon, ahol a borverseny bírájaként is megosztotta szaktudását. Riportunkban a tavalyi évjáratról és a borversenyek működéséről, jelentőségéről is beszél. Szöllősi Viktor és Szöllősi István a kiszombori Rónai Kúria étteremben egy nemes alapanyagból készülő étel receptjét mutatják be, mégpedig jutúrós marhasztéket készítenek sült zöldségekkel. A törzsasztal támogatói: az Algyői Halászcsárda, az Aranyhal étterem és menüház, a Béla Borászat, a Csavarker Iparos Centrum, az EZ-Certa Kft., a Faktura Duo Faipari Kft., a Fehértói Halászcsárda és Panzió, az Illés Panzió és Tüszivadász étterem, a Seri és Vokengó kínai gyorsétterem hálózat, a Szilléri Biztonságtechnikai Kft., a Rónai Kúria és a Bástya étterem, és a Török Kulcszervíz. Kádár Németh Matild és Frank Sándor mesterszakácsok a Roosevelt téri halászcsárdában a több mint 100 éves magyar nemzeti szakácskönyvből készítenek el egy újabb receptet, mégpedig a pergelt káposztát karmenádlival, vagyis sertéskarajt párolt savanyú káposztával, kolbásszal és szalonnával. Szeretettel köszöntöm a törzsasztal nézőit, innen a Roosevelt téri halászcsárda Dankó pincéjéből. Főzőpartnerem Frank Sándor. Ma készíteni fogunk egy pergelt káposztát karmenádlival. Majd ezt is el fogom mondani, hogy micsoda. Ő most hevít egy kis olajat, egy kis zsiradékot, ebbe fogja megcsinálni a pergelt káposztát, és mindeközben, vagyis először ugye, így van, először kérgesíti nekünk a karmenádlit, és ugye mi ki is találtuk most már, hogy mi is az a karmenádli. Jó, és visszatérve a szakácskönyvhöz, visszatérünk az 1800-as évekhez, hogy 1800-as években ekkor kezdett el megjelenni tulajdonképpen a szakácskönyvekben már kalkulációt is tartalmaztak ezek a könyvek, illetve a háziasszonyoknak ugye nagy segítség volt, hogy hány főre főzzenek, hány főre főznek, akkor miből mennyit kell beletenniük. Illetve hát azért a nyersanyagokban is itt kezdtek el jelentkezni, új nyersanyagokkal ismerkedtek meg. Például itt került előtérbe a cukor, a vaníliás cukor megjelenése, illetve itt kerültek elő, mint majd használni fogjuk mi is, a paradicsom, paprikának a használata, itt már azért egyre jobb és nagyobb teret kapott. Amit még szeretnék erről a könyvről elmondani, ezt 1898-ban adták ki. Ugye a 18. században kezdődött el az, hogy ugye addig a háziasszonyoknak, illetve a hölgyeknek igazából olyan szerep jutott, természetesen a jobbmódúaknak, hogy ott, mint írja ez a könyv is, hogy cicomászkodniuk kellett egyebek, de ugye itt már az is bekerült, hogy jó lett volna, hogyha valamit besegítettek volna azért sokszor a háztartásokban, és saját maguknak kellett otthon főzni, de hát ugye nem nagyon tudtak még, és ugye Stettner Károlyné volt az első, aki megírta ezt a szakácskönyvet, méghozzá saját erejéből írta meg, mert ő nagyon szeretett már előzőekben is a konyhában forgolódni, és mindig figyelte a szakácsokat, hogy hogyan is dolgoznak, és ekkor gondolta el először, hogy akkor ezt le is fogja írni.
Jó, közben térjünk ide vissza, hogy a séf mit csinál itt nekünk, mint az előzőben említettük, hogy kérget készít nekünk erre a karmenádlira, mai szóval használva a karajra. Most készít neki egy zöldségágyat, mint ugye az előbb említettük, hogy milyen nyersanyagok is kerültek itt már elő a 18. században, ugye mint a paradicsom, paprika, és a könyv, ahogy írja, hogy a vereshagyma, és igyekeztünk azért azt is figyelembe venni, hogy ne vigyünk bele túl sok fűszert, illetve ízesítő anyagot, hanem maradjunk meg ezeknél a tiszta ízeknél. Miért is tesszük ugye a zöldségeket alá? Egyrészt ugye már itt említettem azért, hogy a zöldségből kap egy kis plusz ízt, illetve, hogyha ezt betesszük majd a sütőbe, ugye, nagyon jó a zöldségeknek azt a tulajdonságát is használjuk ki, hogy magas a víztartalmuk, és ezért ugye könnyebben meg fog párolódni nekünk ez a húsink. És most egy kis frissen őrölt bors került még rá, majd ezután bele fog kerülni, amikor már kapott egy szép kérget, akkor bele fog kerülni ebbe a serpenyőbe, ami alatt van egy kis zöldségágy, lehet a sütőbe majd. Nagyon jó. Igen, és még ráönti a tökéletes, és ugye egy pici. És akkor ez mehet a sütőbe, ugye? A sütőbe, akkor közben ezt elvisszük a sütőbe, gyönyörű szépen irdaljuk be a füstölt kolbászt, majd süssük meg egy pici zsiradékban, illetve egy jókora szalonnát, majd, hogyha ezt elősütötte, akkor ki fogja emelni, és jöhet bele a savanyú káposzta, amit ugye át kell mosni, azért meg kell kóstolni egyszer-kétszer, ahányszor szükséges, hogy nehogy nagyon savanyú legyen és élvezhetetlen. És itt még, amíg ez jó, ide gyönyörű, ezt azt hiszem, hogy érdemes megnézni, gyönyörű szépen ugye kinyílt nekünk ez a gyönyörű füstölt kolbász, és egy hatalmas, nem szűkölködtünk ugye ebben a szalonnadarabban, amit majd a káposztára fogunk tenni. Hogy ugye mit is takar az, hogy pergelt káposztát, ugye ez ma ezt úgy hívjuk mi, hogy párolt káposzta, de már maga a szó is annyira gyönyörű, hogy úgy hívja, hogy pergelt káposzta. És még akkor kikeresném ezt a receptet gyorsan, hogyha megengedik. Pergelt káposzta karmenádlival. Egy szép darab karmenádlit megmosunk, besózzuk, fél óra múlva sütőbe tesszük. Kevés zsírt és vizet öntünk rá, és folytonosan locsolgatva puhára és pirosra sütjük. Ekkor a róla lecsepegtetett zsírt egy lábasba szűrjük. Megforrósítjuk, és jóféle savanyú káposztát pergelünk benne. Hát pont most történik ez. Igen. Szorgalmasan kavargatva, hogy meg ne égjen, 10 perc alatt, hiszen van s ekkora sült hús, 2 ujjnyi szeletekre vágva, a hosszú tál közepére egymás mellé fektetjük, hogy a fehér húsrész szépen látszódjék. A káposztával körülfoglaljuk, azon tepsibe pedig, hol a hús sült, pár kanál forró levet öntünk, megrázzuk, és a sültet leöntjük vízzel, hogy szaftos és ízletesebb legyen. Hát nem gyönyörű? Mint a könyv mondta, hogy addig ezt ugye kavargatni kell, nehogy megégjen. Én addig kavargatom, amíg te azt ott szépen felszeleteled. Úgy, ahogy le van írva. Igen, hogy szeletek félig fedjék egymást, hogy látszon a szép fehér húsrész. Igen. Nagyon gyönyörű, és ugye már a tányérunk is el lett készítve. És most már a káposztánk is nagyon őriztem, nem történt vele semmi baj. Tessék, köretet is, vagy ugye azt mellé. Egy kis pecsenyeszaftot, meg szerintem még az se lenne egy szemfényvesztés, hogyha a szép kis zöldségekből, pirított zöldségekből ulatott a közepéről még picit még, azaz még ráadásul, hogy meg az nagyon finom is, tehát igen, szoktuk mondani, hogy azt szeretjük jó kenyérrel kitunkolni, az teljesen gyönyörű. Igen, és akkor itt a pergelt káposzta, és hát ugye nem utolsó sorban majd mindezt meg fogja koronázni még a séf ezzel az előzőekben elkészített szalonna és füstölt kolbász, ugye úgy hívjuk, hogy kakastaréllyal.
gyönyörű szép. Így van. Jó étvágyat kívánunk hozzá! Vasárnapi svédasztalos ebéd a Deszki Bástya étteremben. Május 1-től éttermünkben minden vasárnap svédasztalos ebéddel várjuk kedves vendégeinket. Elzett Certa Kft. Minden, ami csuk, nyit és zár. Zárak, zárbetétek, lakatok, ajtó- és ablakvasalatok. Szeged, Szent Gellért utca 2 és Árvíz utca 5. A szegedi Stíl Viking márkakereskedés és szerviz már 2 helyen, a Pozsonyi Ignác utca mellett Szőregen, a Makai út 164 szám alatt is várja vásárlóit a 2 világmárka teljes áruválasztékával. Ízelítő a kínálatból. Motoros láncfűrészek, fűnyírók, fűnyíró traktorok, motoros kapák, sövénynyírók, permetezők, komposztálók. Jó megközelíthetőség, kényelmes, ingyenes parkolási lehetőség, gyors, szakszerű kiszolgálás. A Szent István étterem és borozó várja kedves vendégeit a Csongrádi Sugárút és a gyönyörűen felújított Szent István tér sarkán, az Öreg Hölgy lábánál. Különleges ételek, széles borválaszték, neves hazai pincészetek kínálatából, egyedi hangulat, szép környezet, hangulatos, térre néző terasz. Vállaljuk családi és céges rendezvények lebonyolítását 60 főig. Nálunk a vendég a király. Csavar-Keriparos Centrum a Moszkvai körút 23-ban, a Móra utca sarkán és a Brüsszeli körút 16 alatt az udvarban. A Kiskörösi halászcsárdában magas színvonalú kiszolgálással, romantikus környezetben a Tiszaparton várja kedves vendégeit a csárdagazda, Olá Dezső és csapata. Rendezvények, esküvők, egyéb üzleti megbeszélések lebonyolítását is vállalják. Ha saját maga szeretné kifogni a halászlébevalót, keresse fel a Lencsés horgásztavat. A tavon és a parton található a Jobb mint otthon kis vendéglő, ahol szintén Olá Dezső és csapata garantálja a kiváló ízeket. Ha szereti a szegedi halászlevet, a finom halételeket és ételkülönlegességeket, látogassa meg a Kiskörösi halászcsárdát és a Jobb mint otthon kis vendéglőt. Klímatechnika, légtechnika, hűtéstechnika, légállapot szabályozók. Mindez egy helyen a Monaco Klíma Kft-nél. A Balatoni Hús Kft. Közel 2 évtizede a kisüzemi, házi jellegű minőségi kolbász és szalámigyártás szimbóluma. A minőség záloga Balatoni József szalámi mester és a korszerű, számítógép vezérelt, szigorúan ellenőrzött technológia. Kínálatukban közel 100 féle kolbász és szalámi szerepel, többek között biotermékek, struc, pulyka, mangalica, szürkemarha és nyúlból készült füstölt áruk. Keresse az üzletekben az egészséges és természetes alapanyagokból és fűszerek hozzáadásával készült, finom, többszörös díjnyertes balatoni húskészítményeket. Stíl motoros láncfűrészek, kaszák, sövénynyírók, viking fűnyírók, komposztálók, szegénynyírók, Honda szivattyúk, motoros kapák, áramfejlesztők értékesítése és szervize a Prominens Kft-nél. Hódmezővásárhely, Dr. Rabcsák András út 49. Az Algyői halászcsárda az Algyői Tiszahíd Szeged felőli oldalán családias környezetben igazi algyői ponty és vegyes halászlével, halpaprikással és sültekkel várja a hagyományos tiszai halételek kedvelőit. Az étlapon megtalálható a ponty, a harcsa, a süllő, a kecsege, a pisztráng és a békacomb is. A halételek mellett libamájból, bérszínből, pulykamelből és sertéshúsból készült fogásokból is választhatnak. A csárdagazda Barta László a pontyhalászlé mellett különösen ajánlja a halpaprikás túros csúszával és a pontyfiléből készült haltepertőt, valamint a szögedi sült halat.
A Maros utcai Ill és panziós tűzivadász étterem 13 klimatizált, igényesen berendezett szobával, svédasztalos reggelivel, zárt parkolóval, nyáron terasszal és medencével várja szálló vendégeit. A tűzivadász az 50 fős à la carte étterme mellett 50-60 fős konferencia termében vállalja céges és családi rendezvények lebonyolítását. Parti szervizők nagy létszámú rendezvények külső helyszínen, akár a városon kívüli vendéglátását is elvégzi. Étlapjuk a vadak mellett magyaros ételek széles választékával bővült. A Faktúra Duo faipari és szolgáltató Kft., a Falkó márka képviselete, bútorlapok, naturfaforgácslapok, CK faforgácslapok, munkalapok, ajtófrontok, profillécek, MDF lapok, OSB lapok, bútorszerelvények minden igényt kielégítő választékát kínálja. Ezen kívül vállalnak méretrevágást, élzárást, egyedi kisbútorok összeállítását. Faktúra Duo Szeged, Dorozsmai út 35, telefon 62 464 021. Az Aranyhal étterem és menüház Szegeden a Kálvária tér 6 szám alatt található. Megújult családias környezet, 2 különböző hangulatú vendégtér, nyáron pedig terasz várja a vendégeket. Az étterem akár 60 fős rendezvények lebonyolítását is vállalja, házias ízekkel és szolid árakkal. Napi menü választékuk 4-5 féle ételt tartalmaz, és igen kedvező áron kínálják. Polgár Zoltán neves villányi borász nem csak boraival, de személyesen is képviselte magát a Szegedi Borfesztiválon, ahol a borverseny bírájaként is megosztotta szaktudását. Riportunkban a tavalyi évjáratról és a borversenyek működéséről, jelentőségéről is beszél. Többé-kevésbé köztudomású, hogy a 2015-ös évjárat igazán jól sikerült, többek között villányban is. Mi a helyzet a polgárpincészetnél? Nálunk is nagyon szép volt a 15-ös év, igazi izgalom volt a szület idején. Sajnos a 14-esről nem mondhatom el, mert mentettük, ami menthető volt. A 15-ös évben az idősebb hölgyek gondoskodtak egy gyönyörű őszutóról, alig volt egy pár eső, mindent úgy születeltünk, ahogy megvan írva a nagykönyvbe, ki tudtuk várni, ki tudtuk válogatni. Az izgalom éppen azért volt, mert mindenből a legjobbat szerettük volna, a legoptimálisabb időbe, és egy-két nagyon szép különlegesség jött elő. Vannak már ebből forgalmi boraink is, hogy azt már le tudom mérni, le tudom mutatni, meg tudom mutatni, és a pincei nagy borok, amik még hordóban vannak, azok is nagyon sok szép dolgot mutatnak. Talán éppen a közismerten széles portfóliójuknak köszönhetően a polgárpincészet kevésbé évjáratérzékeny. Helyes ez a megállapítás? Hát azért a 14-es vacakév meg a 10-esbe küzdködtünk azért. 14-ben egyetlen egy önálló fajtabor nem mertem piacra hozni, egyedül a portugízert, ugye ez egy rövid tenyészidői. A többiből egy közepes küvélet, vagy egy egyszerűbb küvélet, és igyekeztem gyorsan megszabadulni. A 15-ös az egészen más, ennek örülünk azért. Szóval a 14-esben sok kényszer megoldás volt. Akkor boldog egy borász, amikor jó szőlőt tud születelni, ki tudjuk válogatni, hogy miből mit szeretnénk, és ilyenkor lehet nagy dolgokat alkotni. Már mondom, piacon is van, a portugízerből 3 típust is kiválasztottunk, volt egy primőrünk, egy alapportugízer és egy szelekció, amit eddig nem csináltam, de éreztem, hogy ezt nem szabad kihagyni. A kadarkából is egy gyönyörű túlérett ízekkel tudtunk bort készíteni, nagyon jó lesz. És hát a többi, ami még csak barikhordóban van, nagyon szépen jönnek föl, már a fákat kezdi a bor bedolgozni, mert ugye azért egy kis a fa az mindig rá telepszik kezdetbe, de látszik, hogy a bor nagyon jó partner a barikolásos eljáráshoz, és gyönyörűen jönnek vissza azok az eredeti harmóniák, amiket az ember beleálmodott. A korábbi évjáratok nagyborai mostanság kerültek-e palackozásra? Most igen, mert a 12-esből most fejeztük be az elixírt, és még a Credo vissza van, már most válogatjuk, ezeket nemrég vettük ki fahordóból. A Fran, Syrah, kékfrankos, az 12-ből már piacon van, ugye ezek kicsit előbb érnek,
de még van 11-esből is igazán jó, még 9-esből is van egy szelekciós merlónk. Ezeket őrizgetjük, ezek már ilyen kicsit megemeltük az árát, hogy lassabban fogjon, de hát ugye ennek az a funkciója, hogy egy ünnepi asztalra kerülhessen, vagy egy jó barátot lehessen megajándékozni vele, tehát ezek nem mindennapi fogyasztásra készültek. Nagyon szép stílus van most egyelőre piacon a 12-esből, 11-esből. Valószínűleg a 15-ösre meg várni kell még egy-két évet, mert ezekből hasonló jó lesz, mint 12-be, csak ki kell várni az idejét. Polgár Zoltán többek között a kísérletező kedvéről is ismert. Valamilyen újdonság esetleg a kínálatban? Hát van, mindig van újdonság. Azt mondják rólam, hogy ilyen játékos kedvű kísérletező borász vagyok, és kíváncsi természetű vagyok, az igazság, mindent szeretek megpróbálni. Elkezdtünk most egy kis bioültet fénnyel, nem akarom a teljes üzememet átalakítani erre, de ez is egy érdekes szegmense a szakmának, az emberek egy része vigyáz erre, de ez nem azért bio, mert éjszaka permetezem, hogy a szomszéd ne lássa, hanem rezisztens fajtákkal, amit egy pécsi kutatóbarátom szelektált ki, illetve keresztezett amerikai és Európa fajtákat, és hát ebből van egy kis próbálkozásom. Egész tisztességes kis boroskát tudtam készíteni belőle, szeretik az emberek, és hát vannak most ilyen bioboltok, meg biopanziók, legyen ott is borom, erre gondoltam. Milyen fajtájú és milyen stílusú borról van szó? Lesz ebből rozé is, vörös is, most egyelőre még csak a fehér van készen. Kicsit illatos, nem túl komplikált illat-ízvilág, de hát ott meg kellett alkudni, ugye, mert itt a rezisztencia is egy nagyon fontos szempont, amit az amerikai fajták adnak. De én azt hiszem, hogy egy fűnyírás után egy fröccsbe nagyon jó kis bor, ezt már megállapított többször a vendégekkel. Én magam is szívesen fogyasztom. Délelőtt a borverseny zsűriében szorgoskodott, találkozott-e valami igazán figyelemre méltó tétellel? Érdekes, hogy kicsit a zsűri, a bizottságunkkal nem voltam megelégedve. Én egy-két nagyon szép bort találtam, egy-két kollégának szintén nagyon tetszett. Gyönyörű vörösbor sorban nem tudtunk nagy aranyérmet adni. Én 3 legalább úgy gondoltam, hogy aspirál erre a címre. Hát mindig volt, aki lejjebb húzta egy kicsit a ceruzáját, vagy lejjebb vette a pontszámokat, emiatt nem tudott bekerülni, de egy-két nagyon szép, és a 12-es évből jöttek nagyon nagy borok, de volt egy-két szép érett, 11-es, 13-asból is voltak elegáns szép borok, de a 12-esek taroltak szerintem. Sajnálom, hogy nem tudtunk nagy aranyérmet adni, de hát a pontszám alapján abszolút mennyiség, vagy abszolút mértékben majd nyilván ki fog az azért jönni, csak nagy aranyérre nem született nálunk. Saját boraival találkozott-e? Hát nem, ilyenkor nem ismeri meg az ember, nem tudom, mert több bizottság kóstolt vörösbort, nem ismerem meg nem is arra koncentrálok, ilyenkor az ember mindig azt keresi, hogy mi a szépség benne, egyet mi is küldtünk, egy érdekes szép. Nem is 12-es, mert az annyi díjat nyert, én most egy 11-est küldtem. Hát remélem, hogy az aranyok között ott lesz azért, hogyha ha jó bírált a zsűri, ha nem, akkor nem. A bírálás módszeréről megtudhatnánk-e néhány információt? Ez teljesen titkosan megy, tehát nem tudjuk a termelőt, a évjáratot tudtuk, azért az fontos, hogy ilyenkor az ember úgy be tudja azonosítani. Nálunk vörösborok voltak, illetve egy-két ilyen fűszerezett bor, amit hát megmondom őszintén, én nem is nagyon gondolom, hogy ezek bor, erre ki kell találni a szakmának valami más elnevezést, mert annyira megtévesztő, hogy ilyen fűszeres bor, meg mandulabor, meg nem tudom, ilyeneknek hívják kollégák. Én ezzel nem nagyon értek egyet. Nincs nekem semmi bajom azokkal a kollégákkal, akik ilyet gyártanak, de valami más néven, máshol kéne ezeket megmutatni, nem egy ilyen szegedi borfesztiválon, ahol mindig a szakmáról szólt, mindig a borászok személyes megjelenéséről szólt az, hogy itt találkozni lehet borkedvelőkkel. Egy picit sajnálom, hogy néha ilyen mellékvágányra csúszik a dolog, de azt ígértek a szervezők, hogy lehet, hogy ezen változtatnak. A 100 pontos rendszerbe bíráltunk, ugye itt nagyon sok szempont van, ez most az OIV-nek, a nemzetközi szervezetünknek a szisztémája, és hát ez nagyon sok árnyasságra ad lehetőséget, tehát nagyon sok szempontot lehet külön kezelni és bírálni. Ez most egy jó szisztéma. Körülbelül egy 15 éve ezt használjuk már általánosan. A mostani bizottságban, ha jól emlékszem, egy elnök volt és 4 tag, tehát páratlanul 5 személy bírálta őt, és mindannyian kipróbált szakemberek, régi termelők, hozzáértők, és én gondolom, hogy tárgyalagos is volt a bírálat. Általánosságban mi a véleménye a borversenyekről? Mennyire kell az ott született eredményeket komolyan venni? Minden dolog, ami a bor körül történik, segít a piacfeljutásban, marketingben, az emberek figyelnek azért erre. Én egy kicsit még több versenyre is küldök, mint talán amennyire éppen nagy szükségünk van, de
de én ilyen yes man vagyok, hogy nehezen tudok ellentmondani barátoknak, kollégáknak, hogyha kitalálnak valami ötletet, akkor én küldök a rendőr, borrend a versenyére, meg a Kéményseprő Egyesület borversenyére, tehát én csak a szélsőket mondom, de ott is emberek ülnek, emberek beszélgetnek a borokról. Nekünk fontos ez, hogy ezt értékeljék, beszélgessenek róla. Nyilván nem ezek voltak a legrangosabb borversenyek, de én küldtem a top 25-ös versenyre, sikerült a pincénkből 3 bort is bejuttatnunk, a top 25-ből örültem neki nagyon. Országos versenyre is küldünk, hogy ezek meghatározóbb. Itt a média érdeklődés sokkal nagyobb, mint egy ilyen Kéményseprő Egyesületi borversenyen, de mondom, minden számít nekünk. Én nagyon fontosnak tartom azt, hogy ez a szép kultúra, mert ez nem is szakma, ez egy kultúra, ez úgy bekerüljön minél több ember fejébe, a köztudatba, és beszéljenek az emberek róla, kóstoljanak, találják meg azt, hogy milyen élethelyzetben, milyen bort kell inni. Minden lehetőség számít, hogyha borokról tudunk beszélni, borászok, és akkor ezt úgy terjesztjük. Ez nagyon fontos szerintem. Szöllősi Viktor és Szöllősi István a Kiszombori Rónai Kúria étteremben egy nemes alapanyagból készülő étel receptjét mutatják be, mégpedig jutúrós marhasztéket készítenek sült zöldségekkel. Üdvözlöm a kedves nézőket innen a Rónai Kúriában. Az én nevem Szöllősi Viktor, a kúria főszakácsa, mellettem édesapám, a kúria ügyvezetője. A mai nap jutúrós marhasztéket fogunk készíteni sült zöldségekkel. Az egész az anyagunk, fogunk 2 serpenyőt. A jutúrót ide készítjük magunk mellé. A marhát egy 3-4 napos borsos, mustáros pácban pácoltuk, vagyis száraz pácban. A sült zöldségeket vöröshagymából, lilakáposztából, uborkából, paradicsomból és tévépaprikából válogattam össze. Természetesen a vöröshagymával és a lilakáposztával fogunk indulni, mert azoknak több idő kell. Föltettem már a 2 olajat, hogy egy kicsit melegedjenek. A marhának egy jó forró olaj kellene, mert nem akarjuk teljesen készesütni, inkább ilyen félangolos módot szeretnénk neki adni, hogy ne is legyen véres, de nagyon picit nyers legyen a közepe. A zöldségeknek kell azért egy jó 20 perc, mire úgy megfonnyadnak. Teszünk rájuk egy kicsi sót, hogy jobban elinduljon már, mint vizet eresszen magából. Nem kell őket teljesen készre sütni, mert amikor az ember párolt zöldséget vagy sült zöldséget készít, azért egy nagyon picit tálalás előtt még roppannia kell, úgy az igazi. Kis borsot is nyomhatunk rá. Mindegy egyébként, hogy fekete borsot vagy rózsaborsot használunk. Az olyan ebbe az ételbe, hogy könnyen elkészíthető, kevés tudással is. Az olajat egy kicsit visszaveszem a szték alatt. A jutúrós marhaszték nagyon egyszerűen készülő ételünk, mert hiszen csak a legvégén tesszük rá a jutúrót tálalásnál sztékünkre. Amikor megérzik a vöröshagymának azt a jellegzetes piruló illatát, nyugodtan rárakhatják onnantól kezdve a gyorsabban elkészülő zöldségeket is, mint a paradicsomot, paprikát, uborkát. Ilyenkor, mikor ráraktuk a többi zöldség felét, fölveszik a sztéknek az olaját, belerakjuk az olajba, szép 3 szeletet. Az első oldalát egy 2 percig sütjük, és akkor megfordítjuk, utána fogjuk majd megsózni. Onnantól kezdve már csak röviden 1 perc kell neki. A zöldségeinkre tehetünk még egy kis fokhagymát.
ilyenkor már el is zárjuk a marhát. Mindent kezdve el kell kezdenem sietni. Köszönöm már minden zöldségből. Így. Szépen fölhelyezzük a marhánkat. Most az egésznek a lényege, a jutóró meg fog egy kicsit olvadni majd a marha szeleteken. És nagyon finom, egészen karizmatikus ízt fog neki kölcsönözni. Íme, kedves nézőink, elkészült a jutórós marhasztékünk sült zöldségekkel, amelyet egy kis díszítéssel még megpótolunk. Jó étvágyat kívánunk hozzá!